Szabolcs-Szentmár-Bereg megyéből Nyíregyháza után másodikként jutott az NB1-be a Kisvárdom Esztergom foci csapata. A történelmi szereplésre nagy kihívásként és komoly lehetőségként tekintenek a labdarúgók, akik a napokban megkezdték a felkészülést. A csapat vezetősége az edzések mellett új igazolásokkal is szeretné biztosítani a következő szezon sikereit. Lehetőség adta 10 külföldi játékosnak a megszerzését tűztük ki célul. Egyrészt, mert ők már tapasztaltabbak, tőlünk erősebb bajnokságban szereztek tapasztalatot az élvonalban, illetve olyan játékosokat kerestünk, akik az elmúlt időszakban folyamatosan pályára léptek és azonnal bevethetőek. Másrészt pedig lényegesen olcsóbbak, mint az utóbbi időben megszerezhető magyar játékosok. Hiányposztok is jelentkeztek a csapatban, hiszen az NB1-ben olyan kívánalmak vannak, amelyeknek néhány NB2-es játékos nem tudott megfelelni. Így szinte minden posztra került új játékos Brazíliából, Ukrajnából, Romániából és Görögországból is. A jelenlegi infrastruktúránk, illetve az időjárási helyzet lehetővé teszi, hogy itthon legyünk. Nem szükséges nekünk most, hallom, hogy most is több csapat külföldi túrán van, de elsősorban azért, mert nincs megfelelő pályájuk, nem tudják a két edzés közti étkezést tökéletesen megoldani, elsősorban budapestiekre gondolok. Nálunk minden adva van, itt van a szomszédban az új sportszálunk, tökéletesen tudunk regenerálódni, pihenni, sok pályánk van most már, a center pálya tökéletes a stadionban. Én azt gondolom, hogy ettől jobbat nem is lehet elképzelni. A stadion hamarosan elkészül, a tervek szerint egy hónap múlva már azt is birtokba veheti a kisvárdai foci csapat.